éves alkotó ember, akinek konkrétan három verses kötete megjelent, amelyeket a kedves közönség olvashatott, hallhatott itt versmondóktól tolmácsolva. Megjelent két lemeze Gilincsek Péterrel, négy verses zenés lemeze ezen kívül, és most a fiktív alkotókkal két lemeze. Egy ilyen alkotó 60 évet hogyan összegez, hogyan gondol át? Össze kell szedni magam, mert az idő vasfoglal, azért megnálódt próbálom az emlékeimet. Hát nem nagyon akarok én most itt anekdotázni, meg ilyen dolgokba belemenni. A versek, ezt egy versenben megírtam, hogy helyettem beszélni. Úgy építettem föl ezt a mai estét, hogy egy számvetéssel kezdem tulajdonképpen. És hát remélem mindenki megbocsátja nekem, hogy megfelelő öniróniával teszem ezt, mert ettől humoros az egész, bántja az embert éppen elegen, és hogyha saját magát bántja, az jobban esik, mint hogyha mások, és hát ezért menekültem ezt az öniróniás helyzetbe. Kicsit úgy nézek az elmúlt időszakra, hogy próbálok keresni benne a jót, és azokat ragadni meg, a vidám dolgokat, az evést, ivást, nem bánkódást. Hány éves korodóta írsz? Hát tulajdonképpen ugye dalszövegek azok elkezdődtek olyan 14-es korba, aztán jött egy szünet, és körülbelül egy olyan 25 évvel ezelőtt kezdtem el. Mert Pisti nagyjából végig kísérte a pályámat, sőt egész pontosan de szerintem inkább fogjunk bele, és közben is tudunk beszélgetni, hallgassunk meg néhány verset azokból, amikor hát egy leltárt készítek az elmúlt időszakból. Emléktárlat. Megnyitom képtár, hogy emléktárlat állsz. Nem restauráltam a kötött színeket. Az első képen a fosztószárnyú holnap foltozza rongyra nyújt napjaim. Színes foltot ölt sok tévedésre, jótékonyan fedi vétkeim. A második kép izgékony vásznán egy régi szerelem lázata feszel. Ott van rajta fél évszázadnyi bánat, ahogy érzelmeket szenvedélyt emet. A harmadik keretében egy borfoltos aprosz feszül, rajta vagonnyi kiívott pohár. A lelkem látom cigim füstjében, nézem, ahogy épp pokorra száll. A negyedik ennek folytatása, ahol saját magam ördöge vagyok. Két ördög van emberbőrbe kötve, és azt hallják, hogy ő egy kötéltáncos van az ötödik képen, hogy egyensúlyoz jó és rossz között. Úgy látom, ma arcát otthon hagyta, fintorával az enyémbe öltözött. A hatodik képe ki tudja, miért nem jutott keret. Vásznak tükör homályában, átok Isten arcomba jutik mostva a szem. Rám szabott komfortzónámmal valamennyi képen ott vagyok. Kényszer szimbiózisban önmagammal gazdagítom emléktárlatom. Bánnám. Bánnám, ha nem maradna emlékem erről a nyafogós időről, a lucskos napokról, odvas éjszakákról. Bánnám az, hogy mosott emléktelenség. Hiányoznának hunlokom ráncai. Hiányozna a rendszertelen rendszer. Úgy hiányozna, mint ereimből a méz, mint véremből a koleszterin és az összes nyavaján. Igen, bánnám. Bánnám az elmaradt hamis hangokat, a sánta rímeket, és torz tükrömbe az életképeket. Bánnám. Nem lettem volna cefet boldog soha.
keserű is vagyok, bajódó tollaga. Ki vagyok én? A belül vagyok, és a bolyó. A béke vagyok, a háború. Vagyok a jó és a gonosz, aki alt és aki orosz. A harag vagyok, a szeretet, a vidám és a keseredet. Vegyület és elem vagyok, a hőség, ami benned vacog. Osztó vagyok és összeadó, a kivonó és a számot adó. Éves vagyok, a sós fanyar, sav vagyok, mely a lelkedbe mar. Kedves vagyok és utálatos, a legázolt, ki máson tapos. A tűz vagyok, de vagyok a jég, vagyok a csúnya, vagyok a szép. Beton vagyok, a kell agyag, szorgos vagyok, bár kissé hanyag. Az igaz vagyok, és kissé hamis, kissé romlott, üde és friss. A véred vagyok, könnyebb, epély, az igazad és a mesél. Bogány vagyok, mégis a szent, a hívők közt az istentelen. Zene vagyok, a néma csend, a vízhang, mely a faladon cseng. A sötétség vagyok, van a fény. Honnan tudnám, ki vagyok én? Vétrottyos. Vidám gyermek voltam, most vétrottyos lettem. Az évek honsebességgel zúgtak el mellettem. Volt, amit lehajoltam, volt, amit észre sem vettem. Volt, hogy igazam volt, volt úgy, hogy tévedtem. Egy életet álmodtam végig, hittem, leszek valaki. Bennem háborúk voltak, vágyaim harcai. Még foglalkoztak néha egy-két izgalmas gondolat, közben sunyikókok szőnek köré, nyálkó fonalat. Öregszem. Öregszem. A homlokom ráncos, babarcom barázdássá vált. Vérágos szemem sarkán megbújik a gonosz szarkaláb. Az orromról jobban nem beszélek, állandóan csöpög. Belejöttem sok mindenbe, de nem jelent túl nagy örömöt. Fülem sem a régi, kagylom nem a radar, a jó híreket meg nem hallom, a rossz rég nem zavar. A szám is rejtély, és benne a fogak, összekötik benne egymást, rokkók és hidak. A szakállom sem régi, bizony őszbe vegyült már, feladata megvan, rejti a tokám. És a hasam, ami sok minden bevett, formája, mint a hordó, nem éri át övel. A számvetésben jobb lesz, ha lejjebb nem megyek, még él bennem sok élmény, s félek, megkeserek.